Sziasztok! A mai videóban egy olyan állatfajról fogok nektek beszélni, amiről lehet, hogy még nem hallottatok. A videóban látható animációk a Planet Zoo számítógépes játék segítségével készültek. Ez a cukorfalat a Kirkdidik. Ez a faj az emlősök osztályába, a párosujjú patások rendjébe, ezen belül pedig a tülkösszarvúak családjába és az antilopformák alcsaládjába tartozik. Ez egy kicsit bonyolultnak hangzik, de igazából nem olyan nehéz megjegyezni. A világ legkisebb antilopfajai közé tartozó dikdikek a nevüket a menekülés közben hallatott hangjaikról kapták, amellyel nem csak a fajtársaikat, de a többi állatot is figyelmeztetik a közelben levő veszélyre. Ezek a kis afrikai antilopocskák Kelet- és Délnyugat-Afrika néhány szavannáján találhatók meg. A keleti populációk Szomália, Kenya és Tanzánia területein élnek, a nyugati populációk pedig Namíbia és Angola területein. A faj tudományos neve Madoqua kirkii, amelyet 1880-ban kapott Albert Karl Ludwig Gotthilf Günthertől, angol nevén Albert Charles Louis Gotthilf Günther, aki egy német származású Nagy-Britanniában élő zoológus, ichtiológus és herpetológus volt. Hogy meg is magyarázzam a szavak jelentését, a zoológia, vagy más szóval állattan, röviden az állatokkal foglalkozó tudomány. Az ichtiológia, avagy halismeret a zoológia halakkal foglalkozó ága, a herpetológia pedig az állattan hüllőkkel és kétéltőekkel foglalkozó tudományága. Günther több mint 340 hüllőt nevezett el és írt le a tudomány számára. A Kirkdiknek hivatalosan 4 alfaját ismerik el, de feltételezik, hogy akár 6 vagy 7 alfaja is lehet. Ebből 2 alfajt, a nominálisat és a damarensis alfajt Günther írta le 1880-ban, míg a 2 másik alfajt, nevezetesen a Cavendishi és a Hindley alfajokat Oldfield Thomas írta le 1898-ban. A Kirkdidik egyike a legkisebb antilopoknak. Testhossza mindössze 50 és 70 cm közötti, súlya pedig 3 és 7 kg között lehet. A szarv nélküli nőstény nagyobb, mint a hím. A hím 8 cm-es szarvai pedig egyenesek és hegyesek. Kisebb mérete ellenére a híma domináns a kapcsolatban. Talpai párnázottak, megtapadnak a sziklákon, így a szinte függőleges sziklafalon is meg tud állni. Növényevő állatok, ami nem meglepő egy antilopfaj esetében. A levelekkel, rügyekkel, gyümölcsökkel és virágokkal táplálkoznak, és kicsiny pofikájuknak köszönhetően elérik a jól meghúzódó szűk helyeken levő növényi részeket is. Előnyben részesítik a nedvdús növényeket, hogy ezzel is növeljék a napi vízadagjukat. Ugyanakkor fontos számukra a só is. Mivel viszonylag kevés táplálékkal is beérik, ezért mostoha körülmények között is fent tudnak maradni. Főleg éjszakai, legelésző életmódot folytatnak. Jól látható ösvényeket használnak, mégis nehezen megfigyelhető állatok, vagyis jól tudnak rejtőzködni. Napközben meghúzódnak a magas növényzetben vagy egyéb búvóhelynek megfelelő helyen. Amennyiben ragadozó van a közelben, addig maradnak fedezékben, amíg lehet. Viszont ha a ragadozó észreveszi őket, akkor nagyon gyorsan kezdenek szaladni cikcakban, addig, amíg sűrű növényzetbe érnek. Eközben a már említett zig-zig hangot hallatják, ezzel figyelmeztetve minden közelben levő élőlényt. A nagyobb antilopfajokkal ellentétben a törpe antilopok általában monogám életmódot folytatnak. Így van ez a Kirkdidik esetében is. A fiatal hímek keresnek egy fiatal nőstényt és egy szabad területet, amelyen letelepedhetnek és ott maradnak életük végéig édes kettesben. Egy ilyen terület mérete nagyon függ a vegetáció sűrűségétől, és mérete 1 és 35 hektár között is lehet. A területüket trágyázással és a szemük alatti mirigyben termelődő fekete váladékkal jelölik meg.
A territoriális konfliktusok ritkák, ha viszont két hím mégis harcolna a területért, ez a harc úgy történik, hogy a két hím megrohamozza egymást előreszegett szarvakkal, de hirtelen megállnak még mielőtt egymáshoz érnének. Ezt addig ismétlik minden alkalommal távolabbról kezdve a rohamot, amíg az egyik feladja. A vemességi időszak 5-6 hónapig tart, így egy év alatt akár 2 borjú is születhet, amelyeknek el kell hagyniuk a szülőföldet ivarérés után, vagy amikor már úton van az újabb generáció. Az addigi szociális életük is érdekesen zajlik, ugyanis rögtön születésük után az anya elrejtve hagyja őket 2-3 hétig, majd azután kezdődik egy kapcsolódási rituálé. Ebben az első 2-3 hétben az újszülöttek túlélési rátája 50%-os. A nőstények az ivarérettséget 6-8 hónapos koruk között, míg a hímek 8-9 hónapos koruk között érik el. A természetben az átlag életkoruk 5 év, de megtörténhet, hogy megérik a 10 éves kort is. Minden esetre fogságban a hímek akár 16,5 évig, a nőstények pedig akár 18,4 évig is élhetnek. Ez a nagy különbség valószínűleg a természetben felelhető számos ragadozójuk miatt van, mivel az élőhelyükön szinte minden nagyobb ragadozó állat vadászik rájuk, beleértve a sasokat, a kisebb-nagyobb macskafajokat, a kutyafélék családjába tartozó állatokat, az elképesztő képességekkel rendelkező méhészborzot, krokodilokat, pitonokat, varánuszokat, de még az embert is. Sőt, a legnagyobb veszélyt az emberek jelentik számukra, mivel vadásszák őket. Az őslakosok nem csak trófeák miatt, hanem táplálék és egyéb használati tárgyak miatt is. De sokszor azért nem szeretik őket, mert elriasztják a nagyobb vadakat is az emberek közeléből. Ugyanakkor az emberek a termőföldek miatti növényzet elpusztításával akár olyan élőhelyeket is létrehozhatnak, amelyek tökéletesen megfelelnek egy rejtőzködő életmódot folytató Dik-Diknek. Mindezek ellenére a Természetvédelmi Világszövetség a nem fenyegetett kategóriába sorolja, ugyanis viszonylag kis elterjedési területein a felmérések szerint közel 1 millió egyede él, de egyes becslések szerint akár több millióra is tehető a teljes populáció. Ezek szerint a kis Dik-Dikek nagyon ügyes rejtőzködők. Annyi bizonyos, hogy látta már afrikai vadkutyafalkát, amint Dik-Dikre fájt a foga, de bármennyire is kitartóak a vadkutyák, a Dik-Dik csak egy közeli vágy maradt. Érdekesség, hogy Günther több mint 1300 állatnak adott tudományos nevet, mégis a Günther Dik-Dik nevet egy olyan Dik-Dik faj viseli, amelyet Oldfield Thomas nevezett el, valószínűleg Günther tiszteletére. Viszont a Kirk Dik-Dik a nevét Sir John Kirk után kapta, aki egy brit orvos, naturalista felfedező és zanzibári diplomata volt, és nagy szerepe volt a zanzibári rabszolgatartás megszüntetésében. A Dik-Dikek hibridizálódhatnak egymás között, de például a Kirk Dik-Dik és Günther Dik-Dik közötti hím hibridek ivartalanok lesznek. A Kirk Dik-Dik legfőbb védekezése a bujkálás, de ha szükség van rá, akár 42 km/h sebességgel is tud futni. Ilyenkor pedig az érdekes kinézetű orrán keresztül adja ki azt a bizonyos hangot, amiről a nevét kapta. Na, melyik antilópfajnak van még hasonló orra? Hatalmas orjukaikat a hőmérsékletük szabályozásában is használják, ahol szükség esetén le tudják hűteni a vérüket. Itt a vége, fuss el véle, és mutasd meg másnak is ezt a videót. Aki nem hiszi, járjon utána, de mindenképp nyomja meg a like gombot. Dik-dik!